Dr. Oláh Zoltán vagyok, a Soldent fogászati rendelő vezető fogorvosa. Rendelünk fő specialitása az implantációs fogpótlások és a magas esztétikájú, héjak, fémmentes fogpótlások és a mosolytervezés. Az utóbbi 8 évben Svájcban dolgoztam. Nagyon örülök annak, hogy az ottani munkamorált és precizitást továbbéltem itt a Soldentben. Angliában dolgoztam fogorvosként 4 éven keresztül, ott megtapasztalhattam egy jól szervezettséget és egy nyugalmat a mindennapi munkában. Fájdalommentesség, nyugalom csúcstechnológia, ezekre törekszünk nap mint nap a Soldent fogászati rendelőben is. Ebben a csapatban a professzionalizmus és a betegekre való odafigyelés mindenek előtt áll. Másodszorra mindig felszabadultabban érkeznek, hiszen tudják, hogy hova érkeznek, tudják, hogy kivel fognak találkozni, már szinte ismernek minket. Ezután általában már félelem nélkül kezdhetünk bele bármilyen fogászati beavatkozásba. Szeretem a jó hangulatú családias légkört. Szeretem, amikor a páciensek úgy távoznak, hogy ez jó volt, jól éreztem magam. Várjuk szeretettel rendelőnkben!